Sziasztok! Ma megnézzük, hogy mit jelent a piaci ciklusok fogalma. A piaci ciklus egy tágfogalom, amely különböző piacokon megjelenő trendekre utal. Alapvetően ez egy időszakot fed le, amelyen belül a piac hasonló mintázatokat mutat. Olyannyira tágfogalom, hogy egyáltalán nem egy globálisan értelmezhető képet ad. Ez jelenti azt is, hogy egy-egy ciklus hossza iparágaktól függően eltér, és azt is, hogy még egyazon időpontban vizsgálva a földrajzi területek is más képet mutathatnak. A téma sokkal mélyebb annál, mint amit egyetlen videó le tud fedni, mivel nincs két egyforma piaci ciklus. Bár az alapelvek mindenhol megjelennek, de eltéréseket fogsz tapasztalni. Épp ezért ma az általános felépítését nézzük meg. Természetesen, mivel ciklusról beszélünk, így van egy növekedési és egy csökkenési szakasza. Látni fogod, hogy amikor a növekedési szakaszról beszélünk, az nem feltétlenül jár együtt minden befektetési eszköz növekedésével. Az egész ciklust 6 jól elkülöníthető szakaszra lehet bontani. Természetesen ezeket is oszthatod további részekre, viszont ma ezt a 6 részt nézzük meg. Az első szakasz a mélypont elérése után kezdődik. Ekkor jelenik meg a remény. Az emberek elkezdenek vásárolni, gondolva, hogy a legrosszabb már elmúlt. Ez egyben az expanzió kezdete is. A termelés a recesszióban lecsökkent, ezért kevesebb alapanyag volt szükséges hozzá. Ami rend alacsony a kereslet, annak az ára is lentebb megy. Tehát ebben a szakaszban a nyersanyagok ára többi szakaszhoz képest lent van, könnyű belőle bespájzolni, hogy az éledező keresletet ki lehessen belőle szolgálni. Ennek a pénzügyi fedezete is meg lesz, mármint azoknál, akik a recessziót túlélték. A kormányzatok és a jegybankok ekkor a gazdaság élénkítésére fókuszálnak. Ennek a legáltalánosabb jele, hogy a jegybank kamatot csökkent. Az alacsony jegybanki alapkamat több irányból is segíti a helyrebillenést. Az első, hogy mivel a bankok a saját kamataikat és az alapkamathoz árazzák be, így az alacsony alapkamat olcsóvá teszi a kereskedelmi hiteleket is. Ezáltal a vállalatok több beruházásra mondanak igent. Az alacsony kamatteher a bankok kockázatot is csökkenti, így ők is szívesebben adnak. Mindazonáltal van rá példa, hogy a cégeknek ehhez képest is több pénzre van szüksége, annyival többre, amit már több bankon keresztül sem kaphatnak meg. Ekkor kötvényeket bocsátanak ki. Amit a gazdaságban láthatsz, hogy az alapanyagok ára tartósan lent van. A befektetőket az érdekli, hogy a pénzükért mit kapnak. Alacsony alapkamatnál pedig az állampapírra sem sok kamatot fizetnek. Sokan még a részvényekben nem bíznak, így az újonnan kibocsátott vagy éppen már piacon levő kötvények iránt is élénkül a kereslet. A GDP és más gazdasági mutatók kezdenek javulni, mivel a hitelezés fellendülése több pénzt irányít a gazdaságba. Az emberek többet költenek, növekszik az értékesítés és a termelékenység is. Ez pedig jótékony hatással van a cégek teljesítményére is, ezáltal a részvények árfolyamán is felfelé hajtja. Amivel ilyenkor eredményeket tudsz elérni, az például a fogyasztói szektor részvényei. Elvégre az emberek a közelgő fellendülés előszerét megérezve szívesen költenek. De ugyanígy jó eredményt érhetsz el a luxuscikkek piacát kiszolgáló szektorral. A válság alatt vagy nem volt pénz, vagy ha volt is pénz, óvatosságból eludázták a vásárlásokat. Szintén szép eredményt érhetsz el a technológiai szektorral, valamint az ipari és pénzügyi szektor segítségével, mivel a vállalkozásoknak és a fogyasztóiknak is hitelre van szüksége. A részvényeken kívül a kötvényekkel is jól járhatsz, ám az árutőzsdék ideje még nem jött el. A második szakasz akkor kezdődik, amikor az új tőke beáramlása és a növekvő lehetőségek optimizmussal töltik fel az embereket. Az árak emelkednek, a befektetők keresik az új lehetőségeket. Ahogy a gazdaság tovább növekszik, már szükségtelen a további gazdaságélénkítés a jegybankok és a kormányzatok részéről, így elkezdődhet az alapkamat emelése. A kamatemelés a pénz vásárló erejének megőrzése miatt is fontos, mivel az árak emelkedése törvényszerűen együtt jár az infláció élénkülésével is. A jegybankok egyik fő feladata pedig az infláció szinten tartása. Ez az emelés a kamatérzékeny szektorban csökkenti a növekedés mértékét. Ezek jellemzően azok a szektorok, amelyek jelentős mértékű beruházást igényelnek, azaz például valamit gyártanak. Az információs és technológiai szektor viszont nem ide tartozik, nincs szükségük nagy épületekre vagy más nagy értékű beruházásra ahhoz, hogy működni tudjanak. Ebben a szakaszban a növekedés folytatódik. Tovább nő a hitelezés és ezzel együtt az értékesítés. Viszont a szakasz vége felé már látszik a növekedés mértékének csökkenése.
Egyrészt, aki vásárolt, az most a terméket használja, nem feltétlenül vesz másikat. Másrészt a felvett hitelnek költsége is van. Így a termelékenység és profit lassan eléri a csúcspontot. Amit a gazdaságban látsz, hogy a részvények általánosságban is szépen teljesítenek. A kötvényeket ugyan már túl teljesítik a részvények, de még irántuk is megvan a kereslet. Az eddigiektől eltérően azt fogod látni, hogy ebben a szakaszban már sok nyersanyagot használnak. Így ezek ára is elindul felfelé. Ebben a szakaszban a részvénypiac teljesít jól, valamint az erre épülő befektetések. A kötvények már leginkább az alacsonyabb kockázati szinthez, illetve a rövidebb időtávokhoz ajánlottak. A harmadik fázisban a lassulás már elkezdődik, de ez még nem csökkenés, csak lassabb növekedés. Ezt a következő jelekből fogod észrevenni. Mivel már sok ember élt a vásárlás lehetőségével, nyilván kevesebben fognak vásárolni. Az ipari termelékenység és a profit mértéke épp ezért csökken. A hiteleket szigorúbb feltételekkel folyósítják, ez pedig önmagában is elegendő az előző pont erősítéséhez. Az eddigiekhez hatásaként pedig a GDP lassabban növekszik. A gazdaságban azt látod, hogy a nyersanyagok ára a részvények árával együtt tovább nő. Mivel a hitelfelvétel költségesebb lett és az alapanyag ára is megnőtt, a részvényeken már kevesebb a nyereség lehetősége, de még mindig van. A kötvényekről ugyanezt nem mondhatod el, irántuk itt már várhatóan csökken a kereslet. Ez több mindennek is köszönhető. Az első ok, hogy a részvények hozamkilátása még mindig nagyobb a kötvényekhez képest. A másik a már említett kamatemelés, ami hat az ugyanolyan kibocsátott kötvények kamatára is, és a duráció témakörében megismert tényezők miatt hat a már forgalomban levő kötvények iránti keresletre is. Hova tudsz ilyenkor befektetni? Az előző fázistól eltérően itt már megéri alaposan szétnézned. A nyersanyagok iránt még mindig megvan a kereslet, de ha ebbe az irányba mész el, akkor alaposan nézd meg, hogy kik a vevők. Elvégre, hogyha egy szektornak már nem éri meg tovább finanszírozni a növekedést, akkor nyersanyagra sem lesz annyira szüksége. A részvények teljesítménye bár még mindig pozitív, de mivel az értékesítés és a termelékenység csökken, így a részvényeik ára sem fog már szárnyalni. Az előző szakaszhoz hasonlóan nyerességet már csak nagyobb kockázat árán vagy alaposabb munkával tudsz elérni. Összességében viszont még mindig jobban teljesítenek, mint a kötvények. Így azoknál a befektetőknél, akik nagyobb profitot szeretnének a pénzükön elérni, mint amit a kötvénypiacon elérhetnek, még mindig vonzó alternatíva lehet. Ez a szakasz még a növekedés fázisa, így jó lehetőséget biztosít számodra ahhoz, hogy egy vagy több indexkövető alapot válasz magadnak. Főleg akkor, hogyha az az alap egy részvényindexet követ. Bár amennyiben a biztonságot is szem előtt szeretnéd tartani, nem csak a profitot, akkor még mindig egy megfelelő befektetési forma lehet számodra a kötvény. A következő szakaszban a tetőzés állapotát figyelheted meg. Az értékesítés már nem nő tovább. A profit a növekvő költségek miatt csökken. A gazdaságban azt látod, hogy a nyersanyagok árában az irántuk meglévő korábbi, akár szerződések által lekötött kereslet miatt még mindig növekedést figyelhetsz meg. Ez a növekvő nyersanyagár tovább csökkenti a profit lehetőséget a részvénytársaságoknál, éppen miatt a tőke elkezd más, jövedelmezőbb vagy simán csak biztonságra fókuszáló utat keresni magának. Mivel csökken a részvények iránt a kereslet, ez az árukban is meg fog mutatkozni. A kötvények iránt pedig már az előző szakaszban is kevesebb volt a kereslet. Ne tévesszem meg, hogyha valaki magas kamattal kínál számodra kötvényt. Ez nem feltétlenül annak a jele, hogy a cégben hatalmas növekedési potenciál van. Lehet, hogy egy bóvli kötvényel van dolgod egy olyan cég esetében, amelyiket már sehol máshol nem finanszíroznak. Itt már a befektetési kosarodba olyan eszközöket emelj be, amely a visszaesésnél a biztonságodat szolgálják. Ez megvalósulhat oly módon, hogy eleve alacsonyabb a kockázata, de van lehetőséged olyan eszközt is választanod, amely ára ezekkel a gazdasági eseményekkel ellentétesen mozog. Ha értesz a befektetésekhez, vagy van, aki segít neked, ezek azok az eszközök, amelyeknek negatív a bétája. Az 5. szakasz már a recesszió szakasza. Ekkor a GDP csökken, a hitelképesség romlik, a hitelek elérhetősége szűkül. Az eladások is csökkennek, a termelékenység és a nyereség szintén csökken. A gazdaságban ilyenkor általánosságban azt látod, hogy esik az ára mindennek. A részvények iránti csökkenő kereslet az előző szakaszban már elkezdődött, ez itt már az árukban is erősebben látszik.
A nehezebb hitelfelvétel és emelkedő alapkamat miatt a kötvények iránt sem volt már kereslet. Mivel a cégek nem termelnek annyit, így alapanyag sem szükséges a számukra. Épp ezért itt is árcsökkenés figyelhető meg. Ekkor a defenzív szektor tud jól teljesíteni ebben a szakaszban, bár ez iránt a szektor iránt amúgy is bármely szakaszban megvan a kereslet. Ilyen például az egészségügy, a közüzemű szektor, vagy éppen az alapvető fogyasztási cikkekkel foglalkozó cégek. Mivel attól, hogy válság van, az embereknek még enni kell és vécére is járnak. Más szempontból a recesszió idején a részvények és az alapanyagként használt árucikkek teljesítménye visszaesik. Ha nem szeretnél részvényekbe fektetni, akkor ebben a szakaszban egy megfelelően kiválasztott kötvény is biztonságosnak tekinthető. A megfelelő kiválasztás alatt elsődlegesen a kibocsátó hitelminősítését értem, valamint azt, hogy a kötvényt milyen kondíciókkal bocsátották ki. A kötvény hitelviszonyt testesít meg, aminek a kamatait mindenképpen fizetni kell. Ebben az időszakban a fix kamatozásra bíró kötvényekkel jobban jársz, mint mondjuk az inflációhoz kötött kamattal rendelkezőkkel. A recesszió idején, ami még jól tud teljesíteni, az bármely a részvényekkel jellemzően pont ellentétesen mozgó befektetési forma. Azaz olyan, amelyiknek a bétája negatív. Ez ugyanis a piaccal éppen szemben fog mozdulni. Tipikusan ilyenre lehet példa az arany. Ennek az ára a részvényekéhez képest vagy csökkent, vagy legalábbis nem nőtt addig, amíg erős volt a kereslet a részvények iránt. Ebben a szakaszban, valamint ha időben léptél, akkor az előzőben egy menekülő útvonal lehet a számodra. Értéktárolásra szolgál, így amíg a sötét felhők feloszlanak, addig a részvényekből ide irányítod a pénzed egy részét. A 6. szakasz még szintén a recesszióhoz tartozik, ilyenkor függően attól, hogy milyen formát vesz fel a válság, egyrészt tovább mélyülnek a problémák, másrészt már egyre többen érzik vagy érezni vélik a közeledő tavaszt. Ebben az időszakban az a legnehezebb, hogy senki nem tudja, hogy meddig tart. Lesz-e újabb visszaesés, az egyetlen dolog, amit lehet tudni, hogy nem tart örökké. A gazdasági folyamatok szempontjából azt látod, hogy a nyersanyagok és a részvények iránti alacsony kereslet lentebb nyomja az árakat, vagy szerencsés esetben a piac csak oldalaz. Számodra mind a kettő azt jelenti, hogy ez egy vételi árfolyam a hosszú távú döntéseidhez, ha pedig rövid távon szeretnél velük eredményt elérni, nos, akkor ez még nem az az idő. A jegybankok és kormányzatok viszont az egyensúly fenntartásához élénkítő csomagokat vezetnek be, ezzel megkönnyítve a hitelfelvételt. Az eddigiekből már sejtheted, hogy ekkor jött el a kötvényeknél az égredezés szakasza. A többi lehetőség vagy még, vagy már nem játszik, de a hitelfelvétel könnyebb. Amiben ilyenkor fektetni tudsz, az függ attól, hogy te magad milyen időtávban gondolkodsz, és mekkora tőkével rendelkezel. Hosszú távra gondolva, ennek a szakasznak a végén, a következő szakaszhoz közelítve, akár már részvényekben is gondolkodhatsz. Amúgy leginkább a kötvénypiacon tudsz mozogni. Az arany ilyenkor már nem biztos, hogy jó megoldás, elvégre eddigre már jelentős növekedésen ment át. Jogosan merülhet fel benned a kérdés, hogy szó volt sok mindenről, csak az ingatlanról nem. Az ingatlan a részvényekhez hasonlóan működik, csak általában messze sokkal nagyobb tőkeigénnyel rendelkezik. További eltérés, hogy az adásvétel, de igazából az egész ingatlanpiac is sokkal lassabb. Épp ezért időbeli eltéréssel, de részvényeket fogja lekövetni. Amikor az embereknek van pénze, akkor azt nem csak részvényekbe fogják irányítani, hanem más befektetési formákba is. Ha ehhez hitelre van szükségük, akkor azt olyankor fogják felvenni, amikor a hitelfelvétel viszonylag könnyű és a többi szakaszhoz képest olcsó. De ennek az átfutásához, a megfelelő ingatlan megtalálásához vagy éppen a felépítéséhez időre van szükség. Ugyanez igaz a recesszió előtt vagy éppen alatt is. A tetőzés szakasza nem mindenhol egyszerre fog bekövetkezni. Figyeld meg, hogy attól, hogy mondjuk egy nagyvárosban már lehet, hogy megtorpant az árnövekedés, az agglomerációban még mindig egyre magasabb összegért cserél gazdát az amúgy is aranyára mért ingatlan. De a recesszió bekövetkeztekor is a már megkezdett épületeket be kell fejezni, ha áron alul is, de vagy ki kell adni, vagy értékesíteni kell, különben garantált a bukás. Mi az, amit az eddigiekből már te magad is láthatsz? A különböző időpontokban más és más befektetési eszközökön érhetsz el nagyobb eredményt. Ebből már is két dolog következik. Az egyik, hogy nincs tökéletes befektetési forma. Nincs olyan, hogy elegendő egyetlen típusú eszközzel rendelkezned, és az kiszolgál téged bármilyen is legyen a piaci helyzet. A piaci ciklus egyik szakaszában az egyik eszköz van nagyobb hasznodra, a másik szakaszban valami más lesz a jó, miközben az első szakaszban jó eredményeket felmutató befektetésed vagy bank, vagy egyenesen zuhan.
Ebből következik a másik dolog, amit már láthatsz. Történetesen, hogy a saját befektetési kosaradat, azaz portfóliódat annak megfelelően kell összeállítanod, hogy az abban levő eszközök a legjobban szolgáljanak téged. Ennél a lépésnél 2 dologra hívnám fel a figyelmedet. Egyrészt a diversifikációra. Bár jól hangzik, hogy kiválasztottad az adott szektort, de ezen belül is oszd meg a pénzedet több irányba is. A másik, ami fontos, a korreláció fogalma. Ez 2 vagy több befektetés árának együtt mozgását mutatja. Ha olyan eszközöket választottál magadnak, amelyek ugyanarra a piaci hatásra, ugyanolyan irányban mozdulnak, mondjuk ugyanúgy felfelé mennek, akkor ne lepődj meg, hogyha lefelé is együtt mozdulnak. A saját kockázatodat mérsékelni tudod azzal, hogy vagy semleges eszközöket választasz, vagy olyanokat is veszel, amelyek pont ellentétesen mozdulnak. Miért fontos számodra ezek ismerete? Egyrészt a nagyobb nyereség elérése érdekében. Bár ezt soha senki nem tudja neked megmondani, hogy konkrétan mikor kezdődik, vagy éppen végződik egy szakasz, de ha tudod, hogy adott piaci körülmények között melyik eszközzel érsz el magasabb eredményt, akkor abba az irányba fogsz tudni lépni. Az ismeret viszont a veszteség elkerüléséhez is fontos. Sok kis befektetőt ért veszteség amiatt, mert pánikolt a zuhanás után. Bár a videóban eddig egy szép, szabályos ívet rajzoltam, ez viszont csak a könnyebb érthetőség miatt volt. Ha ismered a piaci ciklusok működését, akkor ez számodra sokkal könnyebb lesz. Való életben a visszaesés ugyan lehet egy tartós lefelé menet, azaz nézhet ki így is, vagy éppen lehet akár ennyire hirtelen is a zuhanás. Figyelj arra, hogy nem azt mondtam, hogy könnyű lesz, mert ez nem feltétlenül igaz. Egy hosszú alagút közepén is nehéz azt elképzelni, hogy nem sokára fény lesz, és a hullámvasúton is sokan sikítanak lefelé. Ha tudod, hogy ez csak egy újabb kör kezdetét jelzi, akkor nyugodtabban tudsz a dolgokhoz hozzáállni. Ezzel pedig jelentős mértékű veszteségtől kímélheted meg magad. Ha tőkét akarsz felépíteni, akkor fontos a türelem, hogy időt adj a pénznek. De ugyanolyan fontos az előrelátás is. Mert ne feledd, hogy Róma sem egyetlen nap alatt épült fel, de Nagasaki lerombolásához néhány óra is elegendő volt.